Az emberi szervezet sejtek milliárdjaiból áll, ezért nagyon fontos a közöttük kialakult kölcsönhatás. Ez a kapcsolat a sejt közötti folyadék sűrűségétől függ. A sejt közötti folyadék anyagcseréjét nagyban befolyásolja a kálcium koncentrációja. A táplálék összetételétől függően 30-50 különböző tápanyagot viszünk be a szervezetünkbe. Minden sejtnek sajátos tápanyag összetételre van szüksége. A kálcium juttatja el ezeket közvetlenül a sejtekhez. Ha kevés a kálcium, meggyengül a sejtek működőképessége, ami betegségekhez vezet. 25 éves korunkig szervezetünk mintegy felhalmozza a kálciumot. A gyermekeknek már születése előtt is elsősorban kálciumra van szüksége. Minél idősebb a gyerek, annál több kálciumot igényel a szervezete. 35 éves korunkra a szervezetünk kálcium tartaléka eléri csúcspontját. 35 éves kor után válik szükségessé, hogy a pajzsmirigy hormonok hatására a kálcium a csontokból a vérbe kerüljön, ahhoz, hogy a vérben megfelelő legyen a kálcium koncentrációja. Így gondoskodik a szervezet a vér optimális kálcium tartalmáról. Ha kevés a kálcium a szervezetben, a csontok veszítenek sűrűségükből. Ha kevés kálciumot viszünk be a szervezetbe a táplálékkal, akkor 70 éves korunkra a szervezetünk kálcium tartalmának 30%-át elveszítjük. Sajnos sokan vannak 50 év fölött, akik már megismerték, hogy mik azok a gyenge csontok. Az orvosok ezt úgy diagnosztizálják, mint csontritkulást. A csontok képezik azt a vázat, amire az egész szervezet támaszkodik. Az olyan betegségeknél, mint az ízületi fájdalmak, köszvény, messzesedés, a fájdalomcsillapítók, masszázsok és hőkezelés ideiglenesen csökkentik a tüneteket, de nem állítják helyre a szöveteket és ízületeket. Van-e reális lehetőség arra, hogy megóvjuk magunkat az egészségkárosodástól? Lehetséges-e helyreállítani a port szöveteket és sejteket? A harmadik évezred tudománya és orvostudománya erre igennel válaszol. A szervezet kálcium szintjének pótlása lehetséges, a TIENS kálciummal. Amire tehát szükségünk van, az az, hogy a szervezet kálcium tartalmát megnöveljük a kellő szintre. A TIENS biokálcium egyedülálló, exkluzív termék. A TIENS biokálcium a kálciumon kívül tartalmaz még vitaminokat, fehérjéket, aminosavakat, ásványi anyagokat és nyomelemeket. A TIENS kálcium minden dobozában 4000 mg kálcium van. A fehérje az élet alapja. Az, hogy erősek vagy gyengék a sejtjeink, attól függ, hogy mennyi a fehérje tartalmuk. A TIENS biokálcium a legjobb minőségű fehérjét tartalmazza. A TIENS biokálciumban 8 féle aminosav van, amelyek rendkívül fontosak. Ezeket a nagyon fontos aminosavakat a szervezet képtelen szintetizálni, ezért kívülről kell azokat biztosítani. Az aminosavakból alakulnak ki a fehérjék. A fehérjék pedig a sejtjeink nélkülözhetetlen építőanyagai. Ezen kívül a TIENS biokálciumnak még olyan fontos alkotóelemei is vannak, mint a cink, vas, a réz, a mangán, a jód, a kálium, a foszfor és a magnézium. Összesen 17 féle a szervezet számára szükséges anyagot tartalmaz. Ami a vitaminokat illeti, a TIENS kálciumban a következők vannak: B2, B6, B12 vitamin, A-vitamin, C-vitamin, E-vitamin, valamint folsav. Ezért mondjuk, hogy a TIENS biokálcium teljes értékű, biológiailag tiszta tápanyag.